Fővétel indul, második etap, nekifutás mehet is. Hey. Vagy fussak már, főnök. Kizu, nem tudom, itt van-e, vagy mikor lesz itt, de majd meg kéne nézzük ezt a cuccot, hogy hogyan kell a hajót upgrade-elni a legjobban. Most azt találtam ki egyébként, skacok, mindenkinek szól, hogy mire ez a játék kijön, később lesz, hogy mire ez a játék kijön holnap után, addigra én szeretnék tutorial videókat gyártani a hajóépítésről, tehát mindenképpen játékbemutatót nem fogok csinálni, mert nincs értelme, hogy játékbemutatót csináljak, mert van belőle annyi, mint a rohadás, az nem nagyon számít igazából. Viszont azt mindenképpen meg fogom csinálni, hogy ilyen hajóépítő tutoriált azt fogunk csinálni. Meg valószínűleg házépítő is lesz. Azért akartam ma korábban kezdeni egyébként a live-ot. De hát még nem tartunk. Ez még nem a célpontom. Így már jó. Cső mindenkinek, sziasztok! Hol vagyunk? De van, csak nem jó a bot. Azért mondom, a Twitch-en kint van a menetrend, én nekem azt kell tölteni, ott van az ütemezés, nem tudom, majd Csumpival beszélek, de meg ő is nézte és nem volt jó. Azzal meg nem tudunk mit csinálni igazából, de majd valamit kitalálok rá. De itt én már voltam. Hogy áll az új YouTube videóm? Egyébként mondtam, skacok, mert mindenkinek jeleztem, hogy amit ma kiraktam YouTube videót, azt tessék megnézni. Nagyon fontos. Nagyon fontos lenne, hogy mindenki lássa. Pont azért, mert olyan információkat tartalmaz velem kapcsolatban, mármint hogy így a gondolkodásomról, meg hogy én hogyan nézem a dolgokat, ami, hogyha esetlegesen mondjuk szóba kerül egy játéktesztnél, nem biztos, hogy hátrány, hogyha ezeket tudjátok. Cora's already finished the pre-flight checklist. That's my girl. But it was 30. Big difference on 40% of 10. Do you require my assistance? You wanted 4K, you got 4K. Not my problem. If you're stealing from me, you bet your ass it's your problem. You kidding me? Way to make a mess in front of my new roof. Hey, steal from me and get caught? Better off dead. Sounds like you did the fleet a favor. Now toss this body out of an airlock before it turns into a damn air freshener. The hell took you so long? Forget how to grab jump or something? Never apologize. Not if you want anyone in the fleet to respect you. And if they don't respect you, put a gun to their head and they'll get the message. But all that aside, you made it. So now, you get to hear a nifty history lesson. Pencils ready? Good. This floating scrap heap you're standing on is called the Key. Used to be an old UC military star station, and now it's the fleet's base of operations. Might look a little beat up on the outside, but we keep it together. Hell yeah, it is.
Just watch your back when you do. Cred sticks tend to disappear around here, if you catch my meaning. Ezzel egyetértek, ellen nem fog fordulni, valószínűleg. Just take a quick cat nap. You'll be missing a kidney or two. Anyway, I'll tell you all about the key. But it's better if I show you too. Follow me. Így van. All right. Játszint, te megnézted azt a videót, amit kiposztoltam? The key is in orbit around Suvorov. That's the very same ice ball where the United Colonies built a supermax prison they call the Lock. The UC is so clever. Supermax prison, Lock. A DC csevegőbe. Cute, huh? Cső, Kizu. Kizu, igazad volt amúgy. Igazad volt. Teljes mértékig igazad volt. Ezt kell, hogy mondjam. És mit gondolsz, Játszint? Mi a véleményed? Egyetértesz-e vagy sem? Everything the fleet needs right here. Of course you gotta pay for it. Remember, on the key, credits are king. What the hell is this? All right, hang on, Nev. Before you get pissed, I've got my hands full. Jasmine, sweetie, I'm trying to give a tour here. So you want to tell me why those damn doors are sealed? It's called a malfunction. You know, that thing I spend most of my day dealing with. Believe me, my people are on it. Have a little faith for once. Aw. And you always, Angel. This here's Jasmine. You need anything for your ship, she's got you covered. We'll hit up the depot next since these doors have given out on us. So anyway, we were talking about the Lock. About 100 years ago, the prisoners down there rioted and took over the place. After stealing some ships, they were actually able to make it up here and took over the key. About time you brought us new blood, neighbor. I was getting tired of trading with the same old faces. You're just ticked everyone's getting wise to your ridiculous prices, Aludra. Ez a nő ott van a izébe is. Welcome to the depot room. Központban. You'll be lucky if these blood-sucking leeches don't bleed you completely dry. Whoa. It's not our fault that people don't appreciate how much it costs to get untraceable merchandise onto the key. Neva's just whining because she thinks she lost a ton of cash selling us a shipment of gear. She should have done her homework. Yeah, sure, laugh it up. I'll Ez így remember van. that next time I need something from you cheapskates. Let's move on. Back to my story. After the liberated prisoners grabbed the key, they established it as a base of operations and began pirating the spaceways. That was how the Crimson Fleet began. Of course, Jasper Cricks had a lot to do with all that, but we'll get to him later. Rook, meet Zuri, queen of the rare exports. If I don't have it, you don't need it. Neuroamps, blueprints. Hit her up and she'll take care of you. Speaking of which, you still owe me for that last purchase, Neva. It's like 5 figures. Don't make me collect it the hard way. The hard way? Oh no. Rook, protect me from Zuri's vengeance. Enough of the bullshit, Zuri. I'll pay you when I pay you. Deal with it. Got a problem with that? Take it up with the boss. See On the anything right, you like? you've got Bradley from the Trade Authority. I'm sure you know the deal there. Nem tudok vásárolni. Megnéztem az baszókának a harmadik részét, és iszonyatosan cringe volt az a jelenet, amit mondtál. She'll patch you up if you've got the money. We don't run any free clinics up in here, you don't? Okay, this is our final stop. Over there, you've got the last Nova, where Bog serves watered-down drinks at ridiculously exorbitant prices. Ilyet is semmi rosszat nem And right mondtál. here is the most important place on the entire station, the Reckoner's Core, run by the incomparable Shinya Voss. Another new rook, Neva? I can't believe Delgado still lets you recruit given what happened with the last one. You mean Austin Rape? It's been taken care of, all right? I don't like loose ends, and this rook is the one who tied it off. Perhaps next time you'll try to be a bit more discerning regarding your choices. It's far more cost-effective.
Yeah, love you too, darling. Anyway, Shinya handles our lifeblood, the money. We call him our reckoner, but if you ask me, he's actually a pain in the ass. And Neva will slit your throat if she thinks you'll bleed creds. Go to hell, boss. Take care of our new friend here, or I'll find a way to pull the pin on that little party popper in your chest. Anyway, Shinya will get you set up in our system. I've got real work to do. Once you're done, head upstairs and I'll introduce you to the boss. Time for a proper introduction. I am Shinya Voss, the official reckoner for the Crimson Fleet. And since Neva so thoughtfully mentioned it, yes, this is a bomb embedded in my chest. And no, I'll never know the meaning of the word humble. In fact, I find Delgado's idea of a security measure to be quite empowering. Exactly the lengths we're willing to go to protect ourselves. Since I oversee the bulk of transactions and maintain all accounts for the fleet, I'm a prime target for information. Should our enemies capture me or I grew any semblance of a moral conscience, you might consider me the greatest threat we have. A passzín van egy bomba. Delgado, the bomb grants peace of mind and a certain degree of safety. Az volt, de hát igen, abban tényleg azt mondom, bele lehet kötni, meg ilyen, ami még nekem is nem tetszett. Bocsánat, hogy lefejelem a mikrofon, csak közel van, hogy halljatok is. Ehhez képest az, hogy levágja a csaj a haját, meg ilyenek semmi. Nem, egyébként az volt a leggázabb, mikor ott szaltózgatott, meg mit tudom én, a nulla gravitációba, majd egyszer csak így repül, mint egy ilyen fikadarab az űrbe, és úgy kellett ráfordulni a hajóval, hogy elkapják. Hát valószínűleg én azt éreztem, hogy így a minőségből elmentünk a fosba, de hogy így abba a pillanatba. Na mindegy. It's been over 5 years since I've stepped off the key. Leaving this place puts far too much at risk. Now, let me get you set up. A moment while I convene with the core. Thanks to advanced modifications even Ryujin would envy, I can interface directly with our mainframe and the Galbank network. This allows me to move and clean credits faster and more efficiently than any run-of-the-mill cyber runner. Öcsém, mi történik? There. All you need now is Delgado's blessing, and you'll be one of us. Delgado? The perfect segue into my final subject. Thanks to our relations with contacts across the galaxy, we always have a steady stream of jobs available. I've granted you all the necessary permissions Megkóstolom, most kirobbantom itt a központot. at any time, using the computers that surround the core. If Neva's chosen wisely, we certainly will. Now, I believe that covers all I have to say, so you can run along to Delgado. Take the Tököm ez a Delgado, mint a keresztapa? És úgy képzelem, hogy egy ilyen irdatlan nagy darab csávó fog egy ilyen nagy trónon ülni. Lift. Our other new recruit. So, now that we are all here, it's time to get down to business. The two of you are the only rooks that have made the latest cut. The rest, well, let's just say they won't be joining us ever again. Neva's willing to put her neck on the line and vouch for you, which means you've got what it takes to join the Crimson Fleet. You'd better not disappoint, or you'll find yourself answering to me, personally. All right,
let's get started here. When you sign up with the Crimson Fleet, you're in it for the long haul. No one quits. No one retires. The only way out is death. You stay loyal or you pay the consequences. Fleet before friends. Fleet before family. Fleet before yourself. Boss. Good. You're getting it already. I like that. Can we get on with this? I want to get drunk at the last Nova. I'm impressed. That is the first intelligent thing you have said this entire time, Mathis. Since you're so eager to move forward, let's get to your next job. Hát kell kilövöm az egész hajójukat. Where we are going, you're going to need it. Oh, God, don't tell me you're dragging him down to Suvarall for another one of your little initiation runs. 10 Johns to the surface, 12 dead rooks. You'd think by now you would have given up on that goddamn campfire story. Crix's legacy is no story, Neva. We've got fresh eyes in the fleet. And if these two want to impress, they're going to help me search those ruins. I hope you're right, Dale. That new code we grabbed for the lot cost us a ton of credits. And a decent captain. This initiation, as Neva calls it, is your chance to see where it all began. On Suvorov with Jasper Crix. Crix led the riots that gave birth to the Crimson Fleet. And if his legacy is still out there, we're going to be the ones to find it. Before Crix left the fleet, he left a message talking about a major score. One that would set up the fleet to be a big player in the settled systems. Somewhere down the line, they started calling it Crix's legacy. And everyone who's tried to find it has wound up empty-handed, missing, or dead. If we're gonna beat those odds, we'll first need a lead. And I would wager we will find one on Suvorov. Dale's leaving out the best part. That this whole search is based on a handful of words on a very old slate. Crix left a lot of big talk on that recording, and not a lot of facts. Some of us believe in it more than others. Don't listen to her. When we get our hands on Crix's legacy, the fleet will be operating at a completely different level. We will become more than a match for UC Systef. Exactly. Now you're beginning to understand. Okay, enough discussion. We have got a lot of work to do. To that end, the next stop is the lock. I've had Jazz feed the coordinates into your ship's computer. Since Mathis doesn't have a ship, he's going to ride with me. I'll see you down there, Rook. Don't keep me waiting. Hát jó van, menjünk. Yeah, I suppose. What did you want to know? The UC built the lock as a supermax prison a little under... well, it must have been at least 100 years ago. Before that, those concha de sus madres marooned prisoners on the planet's surface and left them to their own devices. So you can imagine, these turned into some kind of demented survival of the fittest. Prisoners killing each other for a chance at meager supplies. Luckily, some whistleblowers back in New Atlantis saw this as cruel and unusual punishment and pressured the UC into building the facility. 5 years after the prison was completed, Crix touched off the riots that overran the lock and eventually the key. Nobody knows exactly what went down. I mean, there's all sorts of rumors. Crix was in prison for almost 5 years. And judging from the look of the facility, every moment must have been miserable. I suppose he just got fed up and decided to take matters into his own hands. Got the prisoners behind him and kept pushing until he reached the key. The cojones on that guy. UC's toughest supermax prison, and he just waltzed the hell out of there like it was nothing. I would love to have been a part of that. Fine.
Then get moving. Nem akarok kérdezni senkiről. Tudom, hogy merre kell menjek. Arra? Erre nem hiszem. Tell us about your arrest. Oh, my arrest was spectacular. Definitely one for the record books. UC Security sent an armada after our little fleet of ships. Picked us off one by one until the remainder of us made it to the wheel. For our listeners' benefit, that was the star station in orbit around Voli that you destroyed just before your arrest, correct? You see, that's De akkor nem tudom. but the truth is much less sinister. There was a firefight on the wheel when they tried to bring us in. We holed up, but UC Security unleashed hell. The damage they caused was catastrophic. We only surrendered so we wouldn't die when the station exploded. Well, the UC says you set demolition charges to Nem try tudom, and hogy cover kéne your oda tracks and eljussak. escape. That's their story. You'll have to go Térkép nincs. cut on what you think really happened. Anyway, they took us in and tossed us into the lock. That lovely resort they opened on Suvorov. And you were imprisoned there for how long? Well, it was supposed to be for life, Gail. But I ended up Mindenhol littek vannak. before I decided I'd had enough. Is there any particular reason that you started the riots that eventually led to the worst prison break in United Colonies history? Yes, grog is fine if you like. I'm quite proud of that, actually. I didn't think it would go as well as it did. As for the reason, If I had a Berian crest, you see, we're treating us like animals. The conditions in the lock were ridiculously bad and no one cared. That's why they stuck us on that ice ball in the first place. Out of sight, out of mind. your escape caused the deaths of many that were... Megvan. Nem volt könnyű, de kijutottunk. If you were simply advocating for your fellow inmates, why didn't you just go through the proper channels? And what the hell was I supposed to do? Send a strongly worded letter to my duly appointed representative? What's your next? Miért sétálok ilyen lassan? In my mind, there was no other choice. You know what? Let's move past my time. Hát ugye a hangfelvétel miatt. Get to the point of this goddamned interview. Jó, akkor irányba rakjuk a hajót. Aztán hogy menjen. Állítsa be az irányt. Leszállás. Nem működött a Twitch. Sem a Facebook, sem az Instagram, semmi. Csak mobilnetről. Oké. Na, egy perc pillanatot kérek, aztán megyünk tovább. Addig írjátok bele, hogy hány néző van, mert most már kíváncsi vagyok.
9 kiszaladtam mosdóba, mi? Semmi gond. Ketten nem bírták a gyűrődést. Na jó. Megyünk tovább. Majd lesz amúgy több. Miért megyek ilyen izével, gyök kettővel? Mi ez a séta? Már. Hát ez valami izé, rossz bug. About time you got here. I told you you were wasting your time, Del. Yeah? We will see. And Mathis, I am running things around here, so keep your mouth shut. You got that? Fine. All right. Listen up, because I am only going to go through this once. Figyeljetek, már csak egyszer mondja el. To dig up any info about Grix's legacy. We are not here to scrap for loot. Whatever you pick up, don't think, don't get creative, bring it straight to me. It's so simple, even a rook like you can't screw it up. Hold on, no scrapping. How the hell am I supposed to make money around here? All right, that's enough. If either of you want to fly with the Crimson Fleet, then you need to follow one simple rule. When you're on a job, you do exactly what I say. No questions asked. If that doesn't work for you, just say so, and I will leave you on this ice ball without a ship. You will be dead within hours. Yeah. Ekkora pofája van ennek a csávónak amúgy. Oh, and there's one more thing. Your little friend can tag along until we get to the outer doors of the prison, but I will be damned if I'm letting them inside. So, I'm doing what? Freezing my cojones off? Oh, thanks for that, Delgado. I'll remember this come your birthday. We have a lot of ground to cover between the landing area and the lock, so let's get moving. Hát de basszeg, nem tudok csak vagy ilyen tempóba menni, vagy így. Mint aki beszart. Jó van, Kristóf, én próbálok lépést tartani. Valami bug lesz egyébként. De figyelj már, nem tudom amúgy újra tölteni? Vagy majd végén? 58-kor volt egy mentés. Mindegy. Nem tudok menni. Honnan fognak lepotyogni? De hova lőnek?
Mint érzékelők, fölösleges lőnöm. Jó. Remélem itt lesz egy mentés, aztán rápróbálunk, mert hát ez így katasztrófa jelenleg. Here we are. The place where Jasper Griggs laid the groundwork for finding the legacy and eventually the Crimson Fleet. The lock. Aha. Készen állok. Yeah, he needs to get this thing open like right now. It's freezing out here. Then crank up your suit heat, Mathis, because it's probably not going to get much better once we are inside. All right, let's keep moving. Standing out here isn't doing us any good. Na, mentett egyet? Még nem. De viszont tudok menteni én is. This ID card cost a small. Nézzük már meg, hogy hát megjavul, mert szerintem ez nem normális, ahogy sétál a karakter. This ID card cost a small fortune. Most is fogyatékosul megyek. Ez a szuti nem jó így. Jó. Most újra tudom az egész játékot. Ez így biztos, hogy nem vállalható. Hát ez nem lehet. Hát körülbelül amikor nyomom az előrét, körülbelül nem sétálok, hanem egy helybe állok. Ennél biztos, hogy gyorsabban. Nem, eddig biztos, hogy gyorsabban mozgolódtam. Így van. Kis lépés, ez az emberiségnek nagy lépés Hungate-nak. Hát remélem, hogy nagy lépés lesz. Na, végre! Már befejeztük a sétát. Right now. I suppose. Fine. Then get moving. Na, nagy kérdések nem voltak. Mehetünk. Behatoltam. Behatoltunk a területre. Na ez a normál tempó. Ez meg a sprint. Hoppá, kitörtem a lábam. Na? Miért kell kettővel lejönni a lépcsőn, skacok? Hát ez zseniálisan jó. This must be where they registered the prisoners before transferring them to a cell block. Could you imagine being stuck under a ton of ice like this for the rest of your life? Yeah, sure. Must have been awful. Better them than us, though, am I right? Wait, shut up a second. Did you hear that?
Valami támad. Bármit találok, oda kell adnom a csávónak? Biztos, hogy nem fogom odaadni. Nem marad lőszerem. Lőszer sehol nincs. Megint van, megvan egy izét doboz áldva valami jósággal. Ebbe is már profi vagyok egyébként. Nem ma kezdtem. Pénteken. És üres. Mik ezek az alienek? Hát valami, nem tudom, ezen a bolygón vannak ilyen görcsök. Na mi van? Drogbáról mondjon már valamit. Yeah, and their buddies probably heard us firing from about a kilometer away. Hallelujah. If we weren't on this job with Delgado, I'd drop you for saying that. Enough already. I should have known better than to bring both of you at the same time. Now let's see. Looks like we are inside some sort of prisoner transfer area, but everything is locked down tight. Since you are such good friends, why don't you and Mathis head up to that control room and see if you can get some more of these doors open? Hol megyünk? Hát ő mexikói. Mexikói kártel. Kártel. Basszatok már fel, ránk szakad a kódszeráj. Most mit csináljak? Most ezzel mit csináljak? Well, this is just great. The hell are we supposed to do now? Whew. Yeah, you're right. Now that I think about it, this gives me an idea. A way we could turn this situation to our advantage. We use this opportunity to take out Delgado, and at the same time, make some serious credits for ourselves. Hey, most figyelj, erre most mit reagáljak, gyerekek? Ez most itt ki akarja nyírni a főnököt.
Most itt helyben várjál. Kacok, valami ötlet, vélemény? Come on, haven't got all Az meg most nem tudom, én nem akarom kinyílni, de ebből baj lesz. Whoa, hang on. Give me a second to explain. Let's pretend for a second Delgado's correct, and there's information here about Crix's legacy. Once we get rid of him, we'll dig up the garbage ourselves and sell whatever we find to Neva. We'll be rolling in credits. Oh, fine. Suit yourself. You know, for a second there, I was almost starting to respect you. Now, let's find a way out of here. De csávó nem ideges, hogy szólok izének a dagadónak, hogy meg akarta ölni? Óvatosan a stukkerrel a hátam mögött. Arról volt szó, hogy Elgatót. Az Elgatóval jó lenne leszerződni egyébként. Can you imagine how angry the prisoners were when they rioted? I would hate to have been one of the guards. Well, brush the dust off and listen up. We have obviously been cut off, so I need you to do two things. First, I want you to keep looking for a way to open the rest of the doors down here. Otherwise, I'm not going anywhere. And second, try and dig up whatever you can about Jasper Crix. You both got that? Huh. I like your attitude, Rook. De most az Elgató az ott van lent. Semmit nem tud csinálni. Ezek ott dekkolnak lent valahol? Az kaputelefonon beszélgetünk. Figyeljél oda! Jó, a legjobb ötletem egy számítógép. Biztos működik. Hát, hogy ne van áram itt a semmi földjén, egy kihalt városba. Na már itt van a biztonsági ellenőrzés. Ez nem biztos, hogy jó ötlet. Aha. Most minden ajtó ki van nyitva. Az nem biztos, hogy nekünk egyébként olyan fasza. Biztos nem adom oda annak az Elgádónak a izét, a cuccait. Felejts el. Kaphatnak engem ezekkel amúgy. Kell egy ilyen 3-as. Nagyon komoly profi széffertörő lettem. Nem, ez jó 2-es. De ez nem adja ki. Mert ha azt használom... Na, aha, ez baj. Nem jó. Nem jó. Valamit elrontottam. Mivel megyek vissza az évvel, nem? Errel. Igen, ez nem lesz jó. Azt a 3-at.
Ez kell ide. Ha ez a tanonc, akkor milyen lehet a haladó? Akkor kéne egy 2-es, de az sem lesz fasza. Ez gyanúsabb. Oké. Most az áramellátás... Jó, aktiváltuk az áramot. Ki fogom engedni a Godzillát szerintem. What's that over there? Gyerekek, itt valami ki fog jönni. És nagyon zavaros, semmilyen lőszerem nincsen. Szó szerint semmilyen lőszerem nincsen, csak ebbe a vízipisztolyba. Baj van. Lőjé, haver! Kéne lőszer amúgy. Nem akar adni. Ez leugrott. Hova rep? Faszikám repked. Látjátok, már nincs semmi fegyver. Na várjál, ez mi? Addig nem volt ilyenem. Érték, lőszer. Lő. 140. Az a lő, az a... várjál. 53. Hát ugye ebbe van. Nézzük csak meg. Eléggé maxon vagyok. Jó. Ruhában sincsen egyébként, már szedtem most már valami aktívabb. Na, ez egy kicsit jobb. A faszi? Nem is értem, valahol alattam van. Hű, ez komoly stukker. Azt a... Csak be fognak rúgni, várjál.
vannak fordítási hibák. Tippeljük be ezt ide, meg mondjuk ezt ide. És akkor imádkozzunk, hogy mondjuk ez passzoljon. Jó. Viszont komoly ez a fegyver, gyerekek. Ki az, aki várja a Crew Motorfestet, vagy kíváncsi lesz rá, hogy milyen? So, have you changed your mind yet? Yeah, right. You saw it back there. Those things, whatever they were, they've probably ripped him to shreds by now. Did the job for us. And if they haven't, we can still handle the job. We just have to get our hands a little dirty. Wouldn't be the first time, am I right? Of all the people to get trapped here with, why the hell did I get stuck with you, huh? Fine, have it your way. So, now that we've made it to the guard tower, what's our next move, genius? If you say so. I suppose we should start off by searching the tower for the location of Crix's cell. If he stashed any useful information, it might still be hidden somewhere inside. Oké. Próbálom úgy csinálni, hogy ne jöjjön rá, hogy én nagyon kutakodok. Jó. Nem kell. Ez kell nekem. Még vannak ilyen plusz infók. Jó, mehetünk szerintem. Más nincs, mehetünk. Gyere over! 77, 27-es kaliber. Hű, mennyi izé van bele, várjál. Tele vagyok skúlóval. De maradnék, nem? Maradnék ennél. Kalapács nem kell. Szerintem a csávó amúgy próbára akar tenni. Hát figyelj, az nem biztos, hogy aztán az szar lesz. Nem tudhatjuk igazából. Az, hogy balfaszok mondjuk egy dologban, az nem jelenti azt, hogy mindenben. Ez gyanús, hogy ez így ide megy. Ez meg ide. Nem. Akkor ez megy ide. Nem. Nem. Esetleg kéne egy kettes. Én nem tudom, nekem kéne egy ilyen fegyver, bár figyelj, az a 21-es pontszám.
Még mindig súlyba vagyok. Nem kell menjünk. Ó, basszeg, hát mindent így ki kell izén logikázni. Ez könnyebb. Igen. Nem. Sehogy nem jó ide. Ez megy ide. Ez megy ide. Az elején mennyit szívtam pedig ezzel. Igen. Igen. Hőguttika. Monte Cristo grófja. Az értékes? Eléggé. $605 ér, az majdnem egy hajóelem. Iszony baszol ez a stukker. Basszeg, egy lövésen eldurrantja. Hát, ez kegyetlen. Star Vagabond ruha. Na most már tuti nehéz vagyok, mondom. Megnézzük itt a felszerelésem. Annyi ruhát vettem föl. Mert nekem most... Ha ezt vettem föl, ez nem fog kelleni. Szóval ellenőrzés, rendszernév, beküldés, el. Most már jók vagyunk súlyba. Várja, nem is erre kell jönnöm, hanem erre. Oda. Oda kéne átmennünk. Nem, mert oda is. Hogy csak mennem kell. Hány helyre kell menjünk? It's time to put some things down. Jó, ma tele vagyok. Tele vagyok teljesen. Izó, össze tudod nekem szedni a live végére, hogy most akkor tulajdonképpen mik azok a dolgok, amiket variálni kéne majd? Na, ez off. Vagy miket, vagy közben, hogyha... Kurva jó fegyverem van, majd mindjárt megmutatom. Hát a ruhát ezt nem dobom, ez jól néz ki. Ettől viszont igazából megválhatunk. És akkor súlyba nem vagyok jó. Van új ruha. Ettől megválunk. De egyébként már mondjuk most is látok egy-kettőt, hogy mi kell, azokat majd lehet, hogy ráteszem. Mert nem tudom mennyi ponton van. Képességpontokat, 5 ponton van. Ugye ezt a harmadik sort még nem oldotta föl. És igazából ami nekem kelleni fog, az hajtóműrendszerek, nyitva hajó végsebessége 10%-kal, nyitva fedélzeti energiafegyverek 10%-kal több. Várjál, nyitva, de mondtál valami hajókapitányt. A kutatás szerint... De várjál, mert itt egyébként érdekes, mert itt is le van zárolva. Tehát lehet, hogy akkor oldja föl a harmadik szintet, hogyha megfelelőt feloldok innen. Akkor viszont lehet, hogy rá kéne menni, hogy a pajzsot mindenképpen kéne például fejleszteni, ez egyértelmű. Logisztika, ez is hasznos. Ez is jó. Előbb ezekkel szoptunk, szóval mindenképpen kell. Nem tudom, mert itt például nem oldja fel.
Aha, így, igen, így oldja fel. Itt van. Lehetővé teszi továbbfejlesztett hajómodulok telepítését. Akkor ez mindenképpen, ezt végig kell tolnom. Igazából a hajóból mindent fel kell toljam, tehát ez menthetetlen lesz a helyzet. Mert itt is van, itt van minden hajórendszer 10%-a gyorsabban javítható. Csomag töltsön áram. Mindenképpen ezt végig kell tolnom, ezt a technológiát. Már most tudok jobbat építeni. Ja igen, a vodot itt megállítjuk és innen megyünk tovább, jó skacok?